Sziasztok! Reggelt! 우리가 여러 가지 일들을 만나는데 Ugye nagyon sokféle dolgokkal találkozunk. 우리가 이제 만나는 일들을 우리는 이제 어떤 결과를 보고 좋다고 나쁘다고 이렇게 생각할 때가 많아요. És általában ugye bármilyen dologgal is találkozunk, mindig az eredményre tekintve döntjük el, hogy az most jó vagy rossz. 이제 일단은 눈에 보기에 좋게 보이면 우리는 좋다고 생각을 하고. És ha szemmel láthatóan is jónak tűnik, akkor mi azt mondjuk, hogy az jó. 또 안 좋게 보이면 안 좋다고 생각. De hogyha szemmel láthatóan, ha rosszul látszik, akkor ugye rossznak tekintjük. 내가 볼 때 좋게 보이면 이제 우리가 하나님께 감사하고. És ha a szemünknek jónak látszik, akkor adunk hálát Istennek. 안 좋게 보이면 이제 왜 나한테 이런 일을 허락하시는지 처음에는 막 원망이 나오고 불평이 나오고. És ha szemünknek rossznak látszik, akkor az kezdetekben ugye Isten felé ugye zúgolódunk és panaszkodunk, hogy miért történik ez meg velem. 그리고 이제 자기를 막 돌아보죠. És azok után ugye magára ugye tekint vissza. 내가 뭘 잘못해서 그런가. Valamit én rosszat tettem. 그래서 내가 뭐 잘못해서 이런 벌을 받는 거. És akkor azért, mert valamit rosszat tettem, és ezért most megbüntet Isten? 아니면 또 자기를 정죄하고. Vagy magát ugye kárhoztat. 이제 그렇게 생각할 때가 많아요. Többször van, amikor így gondolkodunk. 근데 이제 우리가 자주 이야기하는 거지만 하나님 생각하고 우리 생각은 다른데. De ugye gyakran ugye mondtam is, hogy az ember gondolata és Isten gondolata teljesen más. 이제 예수님이 첫 번째 행했던 기적이 요한복음 2장에 이제 물을 포도주로 만드는 거죠. Jézusnak az első csodája ugye János evangélium második fejezetében, hogy vízből borrá tette. De 예수님이 물로 포도주를 만드시기 전에. De mielőtt, amikor vizet ugye borrá tette, 다 걱정하고 이제 슬퍼하고 있었어요. De abban a menyegzőben mindenki emiatt aggódott és szomorkodott. 왜요? Miért? 왜 막 슬퍼하고 걱정했어요? 다들 막 어려워요, 힘들었죠? Vajon az emberek miért szomorkodtak és miért aggódhattak? 왜 그랬죠? Vajon miért? Miért tették ezt? 그렇죠. Így van. 포도주가 모자랐기 때문에. Azért, mert ugye hiány volt a borból? 네. 근데 이제 그걸 해결할 수가 없었기 때문에. Igen, hiány volt a borból, és nem tudták megoldani azt. 만약 모자라도 해결할 수 있었더라면. Mert hogyha ha bármely is hiányzott volna a borból, de ha meg tudták volna oldani, 그렇게 슬퍼하거나 염려하진 않았어요. akkor annyira nem aggódtak volna, meg annyira nem szomorkodtak volna. 잠깐, 포도주 없네. 야, 좀 더 이거 준비를 좀 잘하지 하고 금방 해결했을 거예요. Olyan, hogy elfogyott a bor, erre jobban kellett volna, hogy figyeljünk, és aztán hamar ugye feltöltöttek volna. 그런데 이제 포도주가 모자랐는데. De elfogyott a bor. 더 문제는 뭐냐? De mi volt a nagyobb probléma?
해결할 수가 없는 거예요. hogy nem tudták megoldani. 그러니까 이제 그걸 아는 모든 사람이 슬퍼하고 걱정을 시작했어요. És mindenki, aki ezt tudta, hogy nem tudják megoldani, szomorúságba és aggodalomba estek bele. 근데 우리도 이제 그렇잖아요. Ugye mi nekünk is így van. 이제 어려움을 만나면 이제 좀 힘들고 안 좋죠, 물론. Igen, amikor nehézséggel találkozunk, természetesen nem jó. 근데 언제 절망해 버리냐면 De mikor keseredik el, és mikor csügged el, 해결할 수 없을 때. amikor ezt a nehézséget nem tudja megoldani. 이제 그런 문제를 딱 만나면 Amikor ilyen problémával találkozik, 절망해 버리죠. akkor elkeseredik. 그리고 이제 그런 문제를 허락하신 이제 하나님 앞에 원망이나 불평이 나오고. És ugye az Isten felé, aki ezt megengedte, ugye ő felé ugye zúgolódik és panaszkodik. 아니면 이제 뭐 자기를 이제 정죄하기 시작. Vagy magát kárhoztatja. 자, 그 요한복음 2장에도 지금 그런 상황이 벌어진 거예요. Most így a János ugye a második fejezetben is ez történik. 이제 해결할 수 없는 문제가 일어났단 말이에요. Egy olyan dolog, olyan probléma keletkezett, amit nem lehetett megoldani. 그래서 이제 만약에 그 집에 만약에 누가 가서 이렇게 쫙 비디오로 이렇게 사람들 얼굴을 쫙 본다면 Tegyük fel, hogy valaki kamerával felvette volna az embereknek az arcát, 이제 그 두 부류의 사람이 있겠죠. akkor ugye kétféle ugye embert lehet látni. 얼굴에 막 근심을 쫙 가진 사람이 있고 Olyan, akik ugye teljes aggodalom van az arcon, 또 그냥 평범한 그 얼굴이 있어요. de van egy, aki sima, csak egy általános arccal van. 뭘 이야기하겠습니까? Ez mit jelenthet? 이제 그 두 부류가 왜 생기겠죠? Miért van ez a kétféle arc kifejezés? 하나는 근심에 꽉 차 있고 하나는 그냥 평범한. Az egyiknek ugye tele aggodalom van az ő arcán, a másiknak csak általánosan. 뭘 차이겠어요? Úgy értem, csak általános arc kifejezése van. Vajon mi lehet a között a különbség? 그렇죠. 그 하나는 걱정하고 하나는 걱정 안 하는데 Igen, 왜? igen, igen, az egyik aggódik, a másik nem, de miért? Miért az egyik nem aggódik? 제가 이제 그 이야기하고 싶었던 거는 Igen, amit én szerettem volna ugye mondani. 그 걱정하고 있었던 사람들은 지금 문제를 이제 알았고 해결할 수 없는 문제를 이제 만났고 Akik ugye aggodalom van az arcukon, ők már találkoztak a problémával, hogy nem tudják megoldani. 이제 그 아직 안 사람은 És akiknek ilyen általános arckifejezésük van, 금방 왔네, 금방 도착했어. ő nemrég érkezett, és még nem találkozott ezzel a problémával. 지금 뭐가 문제? 이 집에 뭐가 문제가 있는 건 몰라. Ezért még nem tudja ebben a házban most mi a gond. 그 사람들 보니까 다 얼굴이 안 좋아. De látja, hogy megérkezik, hogy mindenkinek ilyen aggodalom arca 그 이제 van. 물어보는 거예요. És akkor megkérdezi. 뭔 일 있어요? Van történt valami? 나 이거 혼인집이라고 왔는데 Én azt hittem, hogy ez menyegző, 초상집 a니죠? de ugye ez most nem valamilyen most temetésen vagyunk, hogy most mindenki így szomorkodik. 자, 이렇게 이제 두 부류가 있는 거예요. És akkor ez a kétféle arc van. 근데 이제 그걸 아는 순간 De abban a pillanatban, amikor ezt megtudja, 아이고 조용히 해요. 지금 여기 포도주가 다 떨어져가 지금 난리가 아니에요. jaj, tessék csöndbe marad, mert most ugye mindenki nagyon érzékeny, mert elfogyott a bor. 이제 그걸 아는 순간 이 사람도 똑같이 걱정하기 시작하죠. És akkor abban a pillanatban, amikor ő is megtudja, akkor ebbe a szomorúságba ugye esik bele. 자 이제 이런 상황이에요. Szóval akkor most ilyen az állap, ilyen a helyzet. 다 이제 힘들어하고 어려워한단 말이에요. Ez most, 걱정하고. ugye mindenki ugye aggódik és ugye szomorkodik. 막 좀 슬퍼하고 걱정하고 막 이러고 있어요. És akkor vannak így az emberek, ebbe vannak. 근데 그 집에 딱 한 분만 흐뭇하고 있는 거지. De közülük csak egy ember így mosolyog. 누구겠어요? Vajon ki lehet az? 또라이? Egy őrült ember? 항상 행복한 사람이에요. 항상 행복한 사람. Ugye, ki az az ember, aki mindenkor mindig boldog? 미친 사람. Ugye, aki ugye 미친 사람 있어. 볼론드. Ugye vannak, akik ugye minden órában, mindenkor ugye boldogok, meg ugye mosolyognak, ugye a bolondok. 항상 즐거워. Ők neki minden pillanatuk ugye mindig ilyen öröm. 예, 그거는 진짜 기쁨이 아니죠. De az nem igazi öröm. 자, 근데 거기 예수님이 계셨는데. De ugye ott közülük, ugye ott volt Jézus is. 그러니까 예수님은 거기서 이렇게 가만히 계시고 이렇게 보셨을 거 아니에요. És Jézus is ugye ott volt, és ugye láthatta a helyzetet. 막 사람들이 막 이리저리 뛰어다니고. Az emberek oda-vissza futkároznak. 이제 해결책을 찾느라고. Azért, hogy megkeressék a megoldást. 그
근데 이제 막 못 찾으니까 어디 그 가봤어? 예, 뭐 없어? 예, 없습니다. És akkor ugye próbálják akkor kérdezni egymást, hogy oda is elment? Igen, de nem volt ott. 너 이거 그 가봤어? Te amoda? 없어? Nem volt ott? Ott sincsen. 자, 그러면서 막 뛰어다닐 거 És akkor 아니에요. oda-vissza ugye próbálkoznak. 그래서 막 더 걱정하고. És akkor még jobban aggódnak. 예, 해결책이 없으니까. Miért? Mert ugye nincs megoldás rá. 자, 그 막 다 사람들이 막 문제를 해결해 보려고 막 뛰어다니는 사람, 또 막 걱정하고 있는 사람, 절망하고 있는 사람들이 이래 있을 거 És ugye 아니에요. vannak, akik futkároznak, hogy megoldják a megoldást, meg vannak, akik már elkeseredtek, hogy nincs bor. 자, 그걸 더 알면 알수록 더 절망하는 거예요. És minél jobban megtudják, annál jobban elkeserednek. 딱 한 번만 그냥 아무렇지 않게 그냥 이렇게 오히려 더 기뻐하면서 해결할 수 없다는 걸 더 많이 알면 알수록 더 슬퍼하는데 이제 예수님만 흐뭇해하고 계시는 거죠. De van egy olyan ember, aki teljes nyugodtan ugye ott van, és mennél jobban látja, hogy egyre nagyobb a gond, és nem tudják megoldani, ő még inkább annál jobban nyugodtan és mosolyogva csak vár. 예수님이죠. Az nem más, mint Jézus. 왜 그러시겠습니까? Vajon miért? 예수님은 우리의 불행을 보고 기뻐하십니까? Mert Jézus a mi boldogtalanságunkat ugye látva örül? 네? 우리의 슬픔을 보고 더 기뻐하십니까? Ugye a mi szomorúságunkra ugye tekintve örül? 우리가 막 고통하고 괴로워하는 걸 보고 막 기뻐하시겠어요? Amikor ugye látja, hogy mennyire szenvedünk, mennyire jajgatunk, ugye azt látva, hogy örül? 아니죠. Nem. 왜 예수님은 그냥 이렇게 참 가만히 평안하시게 이렇게 오히려 더 막 그들이 더 절망하고 있을 때 더 기뻐하시겠습니까? De vajon miért van az, hogy a Jézus ugye amikor látja, hogy oda-vissza rohangálsz, próbálják megoldani, nagyon nyugodtan ott ugye csak szépen vár. 자, 이들을 해결할 수 없기 때문에 고통하고 예수님은 해결할 수 있어서 기뻐하는 게 아니고 Nem azért örült Jézus, mert ők nem tudták megoldani, és Jézus meg tudja oldani. 그래서 예수님이 기뻐한 게 아니에요. Nem azért örült 너 Jézus. 해결 못하지. Ja, ti nem tudjátok megoldani. 능력이 없지. Nektek nincs rá képességetek. 나는 해결할 수 있어. Én meg tudom oldani. 왜? Miért? 난 능력이 있거든. Mert nekem van képességem rá. 멍청한 Jaj, ti nem tudjátok megoldani. 이 무능한 놈들. Ti ügyetlenek. 그러면서 예수님이 나는 여기서 제일 능력이 많아. 난 제일 힘이 세. 그렇게 해서 기뻐하는 게 아니고 És nem azt látva, hogy ja, nekem erre van képességem, de nektek nincsen, és akkor emiatt örül. 이 세상 그래요. A világban lehetségesek ilyenek. 이 세상은 자기보다 못한 사람 보면서 기뻐한다니까. Ugye ő örül, hogy ja, ő nem tudta megoldani, de én arra képes 내가 voltam. 사람도 더 잘하는 걸 보면 És 흐뭇하다. látja, hogy másoknál ő ügyesebb, és ugye jobban meg tudja csinálni, akkor azért ugye örül. 예수님도 지금 그렇게 했습니까? De most Jézus is ilyen kedvében volt? Nem. 물론 예수님은 그 문제를 해결할 수 있죠. Természetesen Jézus azt a problémát meg tudja oldani. 그 무슨 문제가 있는가도 정확히 알고 És 계셨고 pontosan tudta, hogy milyen problémában 또 vannak. 해결할 수도 있었습니다. És ő meg is tudta oldani. 해결할 수 있어서 기뻐한 게 아니에요. De nem azért örült, mert ő meg tudta oldani. 그럼 이렇게 보고 계셨죠. Hanem Jézus ugye körbe tekintett. 처음에 막 해결하려고 노력하는 것도 보고 계시죠. Látta először, hogy az emberek próbálkoznak saját maguk módja szerint megoldani. 이제 시간이 지나면서 점점 더 절대로 해결할 수 없는 걸 알게 되면서 막 절망하는 것들을 다 보고 És 계시죠. idők múltával látták, hogy ahogyan szembesülnek, hogy ez lehetetlen, képtelenek megoldani, és mennyire kétségbe estek. 근데 예수님 그걸 이제 그렇게 되는 걸 알면 알수록 예수님은 더 흐뭇해하시는. És mennél jobban látta, hogy a helyzet így alakul, annál jobban Jézus tényleg örült. 왜? Miért? 야 이게 좀 있으면 누군가 나에게 오겠구나. Hamarosan valaki hozzám fog jönni. 분명히 이들 중에 한 명은 나한테 오겠지. Biztos közülük egy ember hozzám fog jönni. 그걸 기다리시는 거예요. És Jézus erre várt. 그걸 위해서 허락한 És 일입니까? azért is engedte meg a dolgot. 자, 이 중에 누군가 한 명은 나한테 오겠지. Közülük egy ember biztos, hogy engem meg fog keresni. 많은 사람이 나한테 오면 더 좋고. Annál jobb, hogyha minél többen jönnek. 적어도 한 명은 안 오겠네. De legalább azért minimum egy ember csak eljön 이 문제를 가지고 ezzel a problémával elém. 우리에게 이런 문제가 있습니다. Ugye nekünk van ilyen problémánk. 우리가 해결해 보려고 다 해봤지. És próbáltunk mindent, hogy megoldjuk. 해결할 수가 없어. De nem tudtuk megoldani. 그래서 당신한테 왔어. És ezért jöttünk ki elé. 다행히 여기 당신이 계셔서 너무 És 다행입니다. mennyire szerencsé, hogy te itt vagy közöttünk. 이거 좀 해결해 주시면 안 Nem 되겠습니까? tudnál megoldani ezt?
당신이 해결할 수 있지 않습니까? Te meg tudod oldani, nem? 해결해 주시면 안 되겠어요? Kérem, oldja meg. 자, 이렇게 누군가 올 거라고 예수님은 생각하는 거예요, 지금. És ugye Jézus ugye erre várt, hogy valaki így kijöjjön. 누군가는 오겠지. Valaki közülük biztos, hogy kijön. 그러면서 이제 기다리면서 이렇게 보고 És 계시는 akkor 거예요. várva így körbe tekintett. 이제 어려울수록 Mennél jobban nehezebb a helyzet, 이제 누군가 예수님한테 올 가능성이 커지잖아요. annál nagyobb az esélye, hogy valaki kijön Jézus elé. 그래서 예수님은 이제 기뻐하시고 기다리고 계신 És 거죠. ezért ugye izgatotta Jézus is várta. 아니나 다를까 좀 한참 있다가 마리아가 온 거예요. És tényleg be is következett kis idő után, hogy Mária meg felkereste őt. 예수님이 그 딱 자기한테 문제를 두고 마리아를 딱 보실 때 얼마나 기쁘셨겠어요. És amikor jött a Mária azzal a problémával ki elé, mennyire örülhetett Jézus. 그리고 또 예수님은 어떤 기쁨을 생각하고 계십니까? És aztán ugye Jézus milyen örömre tekintett tovább, 자, 내가 이 일을 통해서 hogy ez a dolog által 누군가는 이제 나를 알게 되겠구나. valaki meg fog ismerni engem. 마리아 말고 또 다른 누군가. Nem csak Mária, hanem Márián kívül is. 누군가 나를 알게 되겠고. Valakik már meg fognak ismerni ezáltal engem. 누군가 나를 만나게 되겠고. Valaki ezáltal velem fog találkozni. 예수님이 그걸 생각할 때 너무 기쁘시고. Jézus erre gondol, nagyon-nagyon örül. 요한복음 2장 그걸 이야기해 주고 있죠. János második fejezetében pedig ezt írja. 마리아 말고 누가 알게 됐습니까, 예수님? Márián kívül még ki ismerte meg Jézust? 누가 알게 됐죠? Ki ismerte meg Jézust? 그렇죠. 하인들. Igen, a szolgák. 그 성경에 그렇게 나와 있잖아요. Ugye a Bibliában ott le is van írva. 자, 연회장은 물로 된 포도주를 맛보았지만 Ugye a násznagy ugye a vízből lett a bort meg tudta kóstolni, 그래서 그걸 보고 막 기뻐했지만 és ugye azt látva, hogy örült, 근데 이 포도주가 어디서 났는지 몰랐다 했어요. de azt mondja, nem ismerte, hogy ez a bor honnan származott. 근데 그걸 가져왔던 심부름했던 하인들은 알더라 그랬습니다. De azt mondta, azok a szolgák pedig ismerték, akik kivitték, 어디서 났는지 이 포도주. hogy ez a bor honnan jött. 그걸 알더라 그러게 돼요. És azt mondja, ők tudván, ők tudták. 그럼 뭘 안다? 뭘 알게 됐다? Akkor ők mit tudtak meg? Mit ismertek meg? 자, 이 일을 통해서 예수님을 알게 된 거예요. Ezen a dolgon keresztül Jézus ismerték meg. 예수님을 만나게 된 거예요. Jézussal tudtak találkozni. 예수님은 처음에 이 문제 때문에 막 괴로워할 때 Jézus, amikor legelején látta, hogy emiatt az emberek hogy szenvednek, 그걸 생각하시는 거예요. ugye erre gondol. 야, 이 일을 통해서 누군가 나에게 나오겠고 Ja, ez a dolog által valaki ki fog jönni elém. 그리고 이 일을 통해서 누군가 나를 모르도 누군가가 또 나를 알게 되겠고 És az a valaki, azok az emberek, akik azelőtt nem ismertek engem, ezáltal meg fognak ismerni engem. 그게 예수님은 너무 기쁘셨던 거예요. És Jézus számára ez nagyon-nagyon öröm. 그러니까 문제가 해결되기 때문에 문제를 해결할 수 있기 때문에 기쁜 게 아니라 Nem azért örül, mert a probléma megoldódik, vagy neki van rá képessége, hogy meg tudja oldani, 이 일을 통해서 누군가가 예수님 앞에 나올 거기 때문에 hanem mert ez a dolog által valaki Jézus elé fog kimenni. 누군가 예수님을 찾을 거기 때문에 Valaki biztos, hogy Jézus fogja keresni. 누군가 예수님을 구할 거기 때문에 Valaki Jézus fogja kérni, keresni. 누군가 예수님을 알게 될 거니 Valaki Jézus fogja megismerni. 만나게 될 거니 Valaki Jézusra fog találkozni. 예수님 그게 기쁘셨던 És Jézus számára ez volt az öröm. 근데 그게 예수님이 우리에게 어떤 일들을 허락하시는 이유예요. És ez az oka, ami miatt Jézus megenged dolgokat 근데 értünk. 결과가 지금 예수님한테 중요한 거 Nem a dolognak az eredménye fontos. 문제가 해결되고 안 해결되고 그게 중요한 Az, 거. hogy most a probléma megoldódik, vagy nem oldódik meg, 이 일을 통해서 누군가가 나를 찾느냐 안 찾느냐. hanem ez a dolog által valaki engem keres, vagy nem. 누군가 나에게 나오냐 안 나오냐. Hogy ez a dolog által valaki kijön elém, vagy 누군가 nem. 나를 만나느냐 안 만나느냐. Hogy ez a dolog által valaki találkozik velem, vagy nem. 예수님은 거기에 관심이 있다. És Jézus inkább azért érdeklődik. 그래서 Az 우리에게 iránt. 그걸 위해서 우리가 어떤 일들을 다 허락하시는 거예요. És mindezek miatt enged meg minden dolgot. 그래서 여러분들이 어떤 일들을 만나셨을 때 És önök is, amikor bármilyen dologgal találkoznak, 그 부분을 좀 생각할 수 있으면 좋겠어요. és kívánom, hogy ezen tudjanak így elgondolkodni azokon a dolgokon keresztül. 그래서 우리가 그 일을 허락하신 그런 하나님의 마음과 만날 수 있고 또 그걸 알게 될 때 우리에게 정말 그게 큰 축복이 될 줄 믿습니다. És hiszem azt, hogy ez, amikor ugye a folyamaton keresztül Isten szívével, ilyen Isten szívek tudnak találkozni, biztosan, hogy áldásukra lesz.
오늘 우리가 오전에 누가복음 7장을 한번 보겠습니다. Ma délelőtt a Lukács evangélium a 7. fejezetét szeretnénk együtt megkeresni. 누가복음 7장. Pál levelem, Lukács evangéliuma, 7. fejezet. 자, 누가복음 7장 1절부터 Bocsánat, csak Lukács evangéliuma, 자, 누가복음 7장 1절부터 10절까지. 7. fejezetének az első versétől 10. versig felolvasom. 누가복음 7장 1절부터 10절. Mikor pedig minden ő beszédeit a nép hallatára elvégezte, bemének Kapernaumba. Egy századosnak szolgája pedig, aki annál nagy becsületben volt, igen rosszul lévén már halófélben vala. Az pedig, mikor hallott Jézus felől, hozzáküldi a zsidók véneit, kérvén őt, hogy jöjjön el és gyógyítsa meg az ő szolgáját. Azok pedig Jézushoz menvén, igen kérik őt mondván, méltó, hogy megtennéki. Mert szereti a mi nemzetünket, és a zsinagógát is ő építette nékünk. Jézus tehát elméne velük, mikor azonban már nem messze volt a háztól, eléje küldi a százados néhány jó barátját, izenvén néki, Uram, ne fárazd magad, mert nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj. Amiért is magamat sem tartottam érdemesnek arra, hogy hozzád menjek, hanem csak szóval mondd, és meggyógyul az én szolgám. Mert én is hatalom alá vetett ember vagyok, és vitézek vannak alattam, és az egyiknek azt mondom, eredjel elmegy, vagy a másiknak jövel eljö, és a szolgámnak szólok, tedd ezt, azt teszi. Jézus pedig ezeket halván elcsodálkozik ő rajta, és hátrafordulván mondta az ő követő sokaságnak, mondom néktek, ilyen hitet Izraelben sem találtam. És a küldöttek visszatérvén a házhoz, a betegszolgát már egészségben találták. 자, 여기 보면 이제 한 백부장이 나오는데. Itt ugye lehet látni, hogy egy százados 자, szerepel. 이 백부장도 이제 예수님을 찾고 예수님을 구했습니다. Ugye ez a százados is ugye Jézust kereste, és Jézushoz ment ki elé. 자기에게 이제 자기가 정말 사랑하는 하인이 한 명 있는데. Mert van egy nagyon szerető egy szolgája, 이제 그 하인이 죽을 병에 걸린 거죠. és ez a szolga ugye most egy halálos betegségben szenvedett. 이제 사랑했기 때문에 하인이지만 사랑했기 때문에. És igaz, hogy az ő alatta lévő embere, de annyira szerettem, 그래서 아마 이 하인의 병을 고쳐주려고 아마 모든 자기가 할 수 있는 걸 다 했을 거예요. és biztos, hogy mindent megtett azért, hogy ezt a szolgáját meggyógyítsa. 할 수가 없는 거죠. De nem tudott mit tenni már. 그러니까 분명히 슬펐을 거라. És ezért bizonyosan ugye szomorkodhatott. 참 고통스럽고 절망스러울 거다. És biztos, hogy nagyon szenvedhetett, és ugye fájhatott neki. 근데 예수님의 소문을 들은 De 거예요. hallott Jézus híréről. 아, 그런 분이 계셔? Ja, van ilyen ember? 그래서 아마 뭐 이제 뭐 사람들한테 예수님에 대해서 더 자세히 물어볼 수도 있었겠죠. És biztos, hogy ugye többet ugye kikérdezhetett a körülötti embereitől. 야, 이거 예수님이란 분이 뭐 이렇게 뭐 이런 하나님 이런 그 이야기도 하시고 이렇게 이런 일들을 행하셨다는데 뭐 혹시 너 아냐고 들은 거 있어? Hallottam, hogy Jézus ilyen dolgokat tett. Te valamit hallottál? 그럼 이제 쭉 이야기를 És 들었겠죠. akkor ő is valakitől ugye hallhatott róla többet. 그럼 딱 들으면 들을수록 어떤 마음이 생겨? És mennél jobban hall Jézusról, milyen szíve támad? 야, 저런 분이면 내 하인을 고쳐줄 수 있겠다. Ha őróla van szó, akkor biztos, hogy meg tudja gyógyítani a szolgámat. 내가 들은 게 사실이라면. Ha az igaz, amit én most hallottam, 그러면 저분은 분명히 나를 도와줄 수 있겠다. akkor ő biztosan tud rajtam segíteni. 저 내 하인을 고쳐줄 수 있겠다. Akkor az én szolgámat meg tudja gyógyítani. 자, 그런 마음이 들어서 Ilyen 이제 szíve támad. 예수님한테 처음에 이제 여기 보면 이제 유대인의 장로 몇을 보냈습니다. És ezért ugye itt ezek által ugye azt mondja, hogy hozzá küldi a zsidók véneit. 자, 처음부터 자기 여기 보면 이제 두 번째 6절에 보면 두 번째는 자기 친구들을 보냈다 했잖아. És azok után a 6. versen azt mondja, hogy azok után pedig ugye az ő barátját, a jó barátját izenvén néki. 자, 그럼 왜 처음부터 벗들을 안 보냈을까요? De akkor miért van az, hogy miért nem már a kezdetektől a barátját küldte el? 그럼 바로 친구를 보내도 되잖아요. Rögtön a barátját is elküldhette volna, nem? 왜 먼저는 유대인 장로부터 보냈다가 Miért először a zsidók véneit küldte el, 두 번째 그 친구들을 보냈을까요? és csak másodjára küldte el a barátjait? 뭐 이유가 있을 거 아니에요? Volt egy oka, 그죠? ugye? 자, 우리가 여기서 이제 뭘 알 수가 있냐면 Ugye itt mit tudhatunk meg? 자,
지금도 마찬가지인데 Még most is ugyanígy van. 지금도 유대인들은 이방인들 엄청 무시해요. Most is a zsidók ugye a pogányokat nagyon megvetik. 더군다나 유대 종교인들은 Főleg ugye a zsidók 발라쇼쇼. vallásos embereit. 그냥 유대인들, 그냥 종교인이 아닌 그냥 유대인들도 자기들은 선택된 민족이라서 지금도 그렇게 생각해요. Mert ugye nem csak a vallásos ember, ugye a hívők, hanem csak a sima, ugye az általános zsidók emberek is, ők azt gondolják magukról, hogy ők a kiválasztott népek. 그렇기 때문에 유대인이 아닌 다른 민족이 있던 훨씬 자기들 우월하다고 생각해요. Ezért ők azt gondolják, hogy más népeknél ők sokkal kitűnőbbek. 그리고 종교인들은 De a hívők... Now is good, now is good. 이제 백부장이 유대인들의 장로를 예수님한테 보내는 이야기가 있고 Itt lehet látni, hogy a százados, ugye a zsidók véneit küldi Jézushoz, 이렇게 이방인들을 무시했던 유대인의 장로들이 és ugye azok a zsidók vének, akik annyira megvetették a pogányokat, 근데 유대인의 장로들이 예수한테 가가지고 de azok a zsidók véneik ugye kimennek Jézus elé, 이 백부장을 도와줘야 된다고 이야기를 합니다. és ugye azt mondják, hogy ezt a százados kellene megsegíteni. 그러면서 이 예수님한테 이 백부장에 대해서 어떻게 소개를 하냐면 És ennek a Jézusnak hogyan mutatja be a századost, a zsidók 이 véneit? 사람은 당신이 반드시 도와줘야 될 만큼 그런 자격이 있는 사람이다. Ez az ember méltó arra, hogy Jézus, te megsegítsd őt. 그렇게 이야기를 합니다. Így mondja. 이거는 유대인한테서 이방인이 유대인한테 이런 칭찬을 받는다는 거는 그 기적에 가까운 거예요. Szóval ez egy majdnem, hogy csoda, hogy egy ilyen zsidó ember egy pogányt így dicséri. 그러니까 이 백부장이 어떤 사람인가를 이것만 봐도 이제 대충 이제 상상할 수 있는 거예요. Szóval csak már ebből is ugye elképzelhetjük, hogy a százados milyen ember lehetett. 얼마나 이제 유대인들을 이제 이 유대인들이 믿는 하나님을 어떻게 믿었고, Hogy abban az Istenben, akik a zsidók hisznek, ugye mennyire hit százados is, 그리고 또 유대인들을 위해서 어떤 일들을 했는지를 자세히는 몰라도 이것만 봐도 우리는 상상할 수 있다. nem lehet nagyon részletesen tudni, hogy miket tesz százados a zsidókért, de már hogyha így valakit dicsér, akkor el lehet képzelni, hogy milyen sok mindent jót tehetett. 자, 그런데 이 백부장도 이제 유대인들의 사회를 이제 잘 알 거 아니에요. 어느 정도 잘 알 거 És a 아니에요. százados is azért valamennyire ismeri ugye a zsidóknak ugye a társadalmát. 이제 그러니까 이방인이 유대인들한테 무슨 도움을 구하거나 뭘 어떻게 요구하는 게 그게 얼마나 불가능한 일인지 잘 알고 있었다. Ezért a pogányok is tudták, hogy egy pogány létére egy zsidóktól valamit kérni, segítséget kérni, mennyire lehetetlen dolog. 자, 그렇기 때문에 여기 보면은 이제 이 백부장이 처음에 자기 친구들을 보낸 게 아니고 유대인의 장로들을 이렇게 보내는 거 볼 수가 있어요. És ezért lehet látni, hogy a százados nem először a barátjait küldte el oda, hanem ugye a zsidók véneit küldte el. 자, 근데 이제 여기 재밌는 이야기가 나오는데. De itt egy nagyon érdekes dolgot láthatunk. 자, 유대인의 장로들이 예수 앞에 갑니다. Ugye a zsidók vénei kimennek Jézus elé. 자, 그리고 이 예수님한테 이 백부장한테 이런 어려움이 있는데 도와줘야 된다고 이야기를 해요. És ugye Jézusnak mondja, hogy van egy ilyen százados ember, akin kellene segíteni. 근데 왜 도와줘야 된다고 이야기를 하죠? De mit mondanak, hogy miért kell segíteni? 뭐 유대인의 장로들이 백부장한테 돈 받았으니까. Miért a zsidók vénei kaptak pénzt a századostól, hogy segíteniük kell? 그래서 그 이야기해 주는 És 거예요. ezért most azt helyette csak így elmondják? 왜 도와줘야 된다고 그랬죠? Mit is mondott, hogy miért kell segíteni a zsidók a Jézusnak, a századosnak? Miért? 예, 그러니까 왜 그렇게 De miért méltó rá? 뭘 근거로 하고 있죠? Mi alapot vesz? Mit mond? 자, 예, 여기 그 이유를 5절에서 읽으셨잖아요. Így van. Azt az okot pedig itt az 5. versben ugye olvashatjuk. 자, 5절 한번 읽어볼게요. Fel is olvasom az 5. verset. Mert szereti a mi nemzetünket, és a zsinagógát is ő építette nékünk. 예. 자, 물론 다 이야기를 한 건 아니겠죠. Igen, biztos, hogy nem most ez az egész, nem ezt az egészet mondta 자, el. 이제 가장 큰 거를 이제 몇 개 이야기한 거예요. Biztos, hogy a pár főbb dolgokat is sorolhatta 자, fel. 이제 이런 사람이기 때문에 Mivel ő ilyen ember, 꼭 도와주셔야 됩니다. ezzel feltétlenül segítenie kell. 이방인이지만 Igaz, hogy pogány, 다른 이방인하고는 다릅니다. de más, mint a többi pogányok. 특별한 이방인입니다. Egy különleges pogány.
자, 이렇게 이야기를 합니다. Így mondja. 자, 그러면 이 유대인의 장로들이 뭘 근거로 해서 합당한 귀한 사람이라고 이야기했습니까? Akkor a zsidók vének mi alapján mondták azt, hogy ő méltó rá? 행위에 행위. A cselekedetre, ugye? 행위를 보고. A cselekedetre tekintve 자, 이 사람은 정말 착한 일을 정말 우리 민족 원래 너무 많은 좋은 일을 한 사람입니다. ez az ember igazán jó ember. A mi népünkért nagyon sok jót tett. 그러니까 좋은 사람입니다. Ezért ő nagyon jó ember. 그러니까 도와주셔야 돼요. Ezért kérem, segítsen rajta. 좋은 사람입니다. Mert jó ember. 이게 지금 우리의 생각이에요. Ez a mi gondolatunk. 우리도 이렇게 생각하잖아요. Mi is így gondolkodunk. 뭐 어떤 사람이 잘 되면 Ha valakinek valami jól megy a dolga, 참 착한 일을 많이 한 것 같아요. ő tényleg jó dolgokat tett. 착한 일 많이 했죠. Ugye ő nagyon jó életet élt, ugye? 그 길에 복을 받지. Ezért ennyire meg van áldva az ő élete. 그 반대로 막 집이 막안 되고 막 지지리도 막 이렇게 안 되는데 좀 És ugye egy olyan ház, ahol ugye nagyon nem mennek jól a dolgok, majd hogy csődbe megy. 뭔 죄가 많아. 저리 하는 거 맛 안 되냐. Jaj, milyen rossz dolgot tett, hogy ennyire nem megy jól neki a sorsa. 그래서 내가 뭐 안 되면 És ha valami nem megy jól nekem, 그럼 우리가 그렇게 하잖아요. akkor ugye azt mondjuk, 하나님 내가 뭔 죄를 많이 졌습니까? ja Istenem, mit követtem el én olyan rosszat? 내가 뭔 죄를 많이 졌 저한테 이렇게 어려움을 주십니까? Milyen sok vétket vétkeztem, hogy ilyen, hogy nem segítesz rajtam. 자, 사람들이 뭐 잘 되고 안 되고를 딱 이런 일이 있을 때 뭐하고 연결을 시키냐면 행위하고 딱 Szóval az 연관시켜요. emberek, amikor ugye mivel kapcsolják össze, amikor valami jó dolog történik, vagy valami rossz dolog történik, a cselekedettel. 천국하고 지옥 가는 것도 A mennyország meg a pokolba jutás is. 뭐하고 연결시켜주죠? Mivel kapcsolják össze? 행위하고 A cselekedettel. 복 받고 저주 받고도 Az, hogy áldást kap, vagy átkot kap, 주로 뭐하고 연결시키죠? mivel kapcsolja össze? 행위하고. A cselekedettel. 그럼 이 사람 믿음이 있는지 없는지 뭘로 판가름하죠? Akkor az, hogy neki van hite, vagy nincs hite, azzal hogyan döntjük el? 믿음은 눈에 안 보이잖아요. Mert a hitet azt nem lesz szemmel lát. 그럼 사람들이 뭘 근거로 저 사람은 믿음이 좋은 사람, 저 사람은 믿음, 저 말만 좀 믿는 저 사람은 믿음 아니야. 뭘 근거로 그렇게 하죠? Az emberek akkor mi alapján mondják, neki nagyon jó a hite, neki nagy hite van. Ő csak mindig beszél, de nincs hite. Mi alapján tudjuk eldönteni, hogy neki van hite, vagy sem? 뭘 근거로? Mi alapján? 여러분 행위를 근거로 해요. A cselekedetek alapján. 저 사람 믿음 좋아요. Neki nagyon jó a hitel. 왜요? Miért? 아유, 저 사람은 그냥 한 번도 예배 빠지는 적이 없어요. Egyszer se hagyta ki az Isten tiszteletet. 그리고 막 새벽에도 가서 기도하고 Meg hajnalba is kimegy imádkozni. 자주 밤 새워가면서 기도, 금식하면서도 Meg 기도하고 ugye bőtölve egész éjjel. 그리고 가난한 사람 엄청 많이 És 도와요. nagyon sok szegényeken segít. 그리고 교회에 일 진짜 많이 És 하고 nagyon sok dolgokat tesz a gyülekezetért. 막 진짜 하나님을 잘 섬기는 Nagyon jól szolgál Istennek. Neki nagyon jó hitű. Ő nagyon jó hitű. 믿음이 좋은 걸 뭘로 근거예요? Szóval mi alapján dönti el, hogy ő neki jó a hite? 제가 지금 뭐 이야기했던 그거 Mindezek, amit most felsoroltam. 뭘 어떻게 하고 있느냐 Hogy ő most miket csinál. 반대로 저 사람 믿음 Ő neki nincs hitel. 왜요? Miért? 근데 자기 하나님 믿고 자기 하나님 참 사랑한다 하던데 Ő azt mondja, hogy ő tényleg hisz Istenben, és szereti Isten. 그럼 다 말이야 De az csak mind puszta beszéd. 왜요? Miért? 거짓말 잘해 저 사람 Annyira jól hazudik, 도둑질도 잘하고 meg nagyon jól lop. 나쁜 사람 Ő nagyon gonosz. 저런 사람 때문에 예수 믿는 사람 다 욕 들어먹는다 저런 사람 Szóval ilyen emberek miatt ugye káromolják a hívőket. 저런 사람 때문에 Pont ilyen emberek miatt. 세상 사람 저리 아는 사람 Még a világember se él így. 근데 막 하나님 믿고 막 하나님 사랑한다고 말은 하는데 저런다니까 De ő azt mondja, hogy hisz Istenben, és ugye szeret Isten, de így él. 야, 그 믿음이 안 좋다는 것도 뭘 근거로 És 합니까? akkor azt, hogy neki nincsen jó hite, ugye mi alapján mondja ezt? 네, 행위를 A cselekedetek alapján. 여러분 지금 저는 행위가 필요하지 않습니다. 마음대로 살아도 됩니다. 지금 이야기를 하는 게 아니에요. Én most nem arról beszélek, hogy nem fontos a cselekedet, úgy éljenek, ahogyan önök akarnak. 근데 지금 그 이야기를 하는 게 아니에요. Most én nem ezt akarom mondani. 자, 우리가 생각하는 믿음과 믿음 아닌 게 뭐냐? Hanem mi az a hit, meg az a nem hit, ugye, ahogyan gondolunk. 믿음이 눈에 안 보이니까. Igen, mivel a hitet nem lehet látni szabad szemmel. 사람들은 이제 그걸 어떻게
구분하냐면 És ugye az emberek hogyan különböztetik meg így, 눈에 úgy, 보이는 걸로. ami a szemmel látható dolgokkal. 하지만 이제 행위로. Vagyis, ami szemmel látható cselekedeteken keresztül. 그래서 행위가 좋으면 믿음 좋은 거. És hogyha ha jó a cselekedet, akkor nagy hite van. 행위가 안 좋으면 믿음 안 De 좋은 hogyha 거. ha nem jó a cselekedet, akkor nem jó a hite. 그렇게 구분하는 És akkor 거예요. így ossz el. 이 유대인의 장로처럼. Mint ez a zsidók vénei. 지금 이들도 왜 예수님을 좋다고 백부장을 좋다고 A 이야기합니까? zsidók vénei és miért mondják, hogy a százados milyen jó ember? 이 사람 비록 유대 이방인이지만 Lehet, hogy pogány, 정말 믿음 좋은 사람. de nagyon jó hitű ember. 정말 좋은 사람입니다. Nagyon jó ember. 무조건 도와줘야 됩니다. Neked feltétlenül segítened kell neked. 뭘 Neki. 근거로? Mi alapján? 5절에 뭐라고 했습니까? Az 5. versben mit is ír? 이 사람이 어떻게 행동했는지 쫙 이야기. Leírja, hogy ő hogyan miket tett. 자, 이게 그 유대인 장로들의 생각이었습니다. Ez volt a zsidók véneinek a gondolata. 자, 예수님이 이 사람을 백부장을 도와주려고 했습니다. Igen, Jézus szeretett volna a századosnak segíteni. 왜요? Miért? 이렇게 살아서 Azért, mert így élt, 이렇게 착한 일을 많이 해서 mert ilyen sok jókat tett, 그래서 좀 도와주려고 ezért akar Jézus segíteni 예수님, rajta. 그 백부장 그렇게 착한 일 많이 Ja, a 했어요. százados ilyen jókat tett? 나도 이야기대로 착한 진짜 좋은 Tényleg, 사람. ahogyan én is hallom, tényleg nagyon jó ember. 도와줘야 되겠네. Akkor tényleg segítenem kell rajta. 갑시다. Jó, akkor menjünk. 그러는 겁니까? Most ugye Jézus így mondja. 자, 이게 이제 여러분 똑바로 알아야 되는 거예요. És akkor ezt kell pontosan ezt így tudni. 그럼 예수님은 왜 도와주려고 하는 거예요? Jézus miért akar neki segíteni? 자, 유대인의 장로들은 이제 뭐 때문에 도와줘야 된다고 이야기를 하고 있고 A zsidók vénei már mondják, hogy mi miatt kell neki segíteni, 그럼 예수님은 왜 도와주려고 de akkor 하시는지 Jézus pedig miért akar rajta segíteni? 이제 그 차이를 여러분 아셔야 된다는 És 거예요. annak a különbségét pedig pontosan tudni kell. 자, 그래서 이제 예수님 출발을 하고 있습니다. Igen, és ugye Jézus elindult, 근데 이제 백부장이 유대인 장로들한테 먼저 부탁을 했죠. elnézést, de ugye a százados zsidók véneitől ugye kért valamit. 좀 제가 예수님에 대해서 소문을 들었는데 Ugye hallottam Jézus hírét, 내가 들은 게 사실이면 저분은 분명히 저를 도와줄 수 있습니다. és ugye ha azok a hírek, amit én hallottam róla, akkor ő biztosan rajtam fog segíteni. 그래서 좀 우리 집에 모시고 싶은데. Ezért szeretném elhívni az én hazámba. 왜냐면 이 하인을 절로 그 예수님이 계신 곳에 데려가면 좋겠는데. Mert jó lenne, hogyha azt a beteget el tudnánk vinni Jézus elé, 이게 좀 어려우니까. de mivel nehéz, 그 소문을 들으니까 예수님 여기 가까이 계신다 그러니까. és hallottam, hogy itt közelben van Jézus, 좀 초청하면 좋겠습니다. szeretnék elhívni. 그래서 또 내가 도움도 받고 Szeretnék segítséget kapni tőle. 또 제가 대접도 해드리고 Szeretném 싶습니다. szolgálni őt is ugye valamivel. 그래서 이제 유대인 장로랑 부탁한 거예요. És így kérte a zsidók véneit. 그 갔죠. És így elment, 자, 그리고 기다리고 있잖아요. és akkor várják. 그런데 생각을 한 거죠. Csak úgy gondolták. 자, 이 백부장은 유대인의 장로들이 어떤 사람인가를 알고 있는 것 같아요. És tényleg úgy látszik, hogy százados tudja, hogy a zsidók vénei milyen emberek. 가서 뭐라고 이야기할지를 대충 알았던, 짐작했던 것 같아요. Nagyjából ugye sejtett, hogy a zsidók vénei mit mondhatnak Jézusnak, hogy rajtam segítsenek. 야, 그랬기 때문에 지금 자기 친구들을 보냈어요. És ezért küldte el másodjára az ő barátait. 그리고 너무 재밌는 건 És nagyon érdekes, 유대인의 장로들이 예수님한테 이 백부장을 도와줘야 된다고 말했던 그 요구하고 mert az a kérés, amit a zsidók véneik mondtak, hogy miért kell a századosnak segíteni, 자, 이제 두 번째 친구들 보내잖아요. és amikor másodjára barátjait küldi, 그 친구들이 예수님한테 왜 도와줘야 되는지 백부장을 도와줘야 되는지 말했던 거하고는 다르다는 és amit a barátjai mondtak azt, hogy a Jézusnak, hogy miért kell segíteni a századosnak, más volt. 자, 그래서 친구들을 보낸 거 그 이유 때문에. És amiatt az ok miatt küldte el százados az ő barátai. 뭐 똑같은 이야기를 했다면. Mert ugye, ha ugyanazt mondták volna, mint a zsidók vénei, 그냥 친구들 보내지 뭘 두 번 이렇게 귀찮게 해. akkor nem kell kétszer küldeni, akkor már rögtön a barátait el. 한 번 부탁하면 Értem, a zsidók véneit el lehet 한 번 küldeni. 부탁하면 안 들어주고 두 번 부탁하면 들어줄 거라 생각인가? Mert ugye azt gondolta, hogy, hogy csak akkor hallgatja meg, hogyha kétszer kérjük. 그렇게 생각하셨겠죠. 똑같은 건 했다면, 똑같은 말 했다면. Így gondolhatjuk, hogyha ha ugyanazt mondták volna a zsidók vénei, meg a barátja is. 근데 이게 딱 굉장히 정확하게 기록하고 있잖아요. De a Bibliában pontosan le van írva, 자,
친구들은 갔는데 hogy a barátjai elmentek, 똑같이 이 백부장을 도와줘야 된다고 이야기를 하는데 és igen, ugyanazt mondják, hogy a századosnak segítsen, 자, 백부장을 도와줘야 된다고 말을 하는데 왜 도와줘야 되는지 이유는 달라요. de más volt az oka, hogy miért kell rajta segíteni. 자, 그게 백부장이 친구들을 보낸 이유예요. Ez volt az oka, hogy a százados az ő barátjait küldte el. 자, 유대인 장들 먼저 보냈는데 Először a zsidók véneit elküldte, 보내놓고 가만히 생각해 de 보니까 ugyan elküldte, és akkor elgondolkodott. 자기들 이제 백부장이 그동안 이제 만나서 알아왔던 그 유대인 장로들의 그 생각들을 이제 알 거 아니에요. Ahogyan ő is ugye többször találkozott a zsidók véneivel, tudja, hogy az ő gondolatuk, az ő tulajdonságok milyen. 이제 이들을 보내면 뭐라고 요구할지 예수님한테. Szóval tudja, hogy ha őket elküldi, akkor ők hogyan kérik Jézust. 근데 그게 이 백부장은 걱정이 되는 거죠. És emiatt a százados aggódott. 왜? Miért? 그게 자기 마음이 아니고. Mert az nem a századosnak a szíve. 야, 이들이 가서 예수님한테 내 마음을 좀 표현하고 도움을 요청하면 좋겠는데. Jó lenne, ha ők a zsidók vének elmennek, és az ő századosnak a szívét kifejezve kérjék a segítséget. 근데 분명히 그렇게 안 할 것 같은 De 거예요. nem fogják így mondani. 자기들의 생각을 이야기하면서 도와줘야 된다고 이야기하는 Hanem az ő gondolatukat mondva mondják azt, hogy segíteni kell. 근데 이제 그렇게 진짜 그렇게 했어요. És tényleg így is tették a zsidók vénei. 자, 이 유대인의 장로들이 예수님한테 왜 도와줘야 되는지 이야기했잖아. 5절을. Zsidók vénei az 5. versen elmondta Jézusnak, hogy miért kell a századoson segíteni. 이제 그거는 백부장의 마음이 De az 아니야. nem századosnak a szíve volt. 근데 그거는 그냥 유대인의 장로들의 마음이었어. Az csak a zsidók véneinek a szíve, az ő saját szívük volt. 그러니 백부장은 그거 그렇게 하면 안 될 Ezért a 텐데. százados gondolja, pedig nem szabadna, hogy úgy mondják. 그래서 다시 친구들을 보냈단 말이야. Ezért ismét elküldte a barátjait. 그리고 친구들은 가서 백부장의 마음을 전달하고 도와줘야 된다고 이야기를 합니다. És ugye a barátjai pedig kifejezték a századosnak a szívét, és azok után, hogy segítsen rajta. 자, 그게 6절, 7절이잖아. Ez a 6. és a 7. vers. 자, 6절, 7절 한번 읽어볼게요. Felolvasom a 6. és a 7. verset. Jézus tehát elméne velük, mikor azonban már nem messzebb volt a háztól, eléje küldi a százados néhány jó barátját, izenve néki. Uram, ne fárazd magad, mert nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj. Amiért is magamat sem tartottam érdemesnek arra, hogy hozzád menjek, hanem csak szóval mond, és meggyógyul az én szolgám. 8절. 8. Mert én is hatalom alá vetett ember vagyok, és vitézek vannak alattam, és az egyiknek azt mondom, eredjel elmegy, vagy a másiknak jövel eljö, és a szolgának szólok, tedd ezt, azt teszi. 자, 이 이제 6절, 7절, 8절 이게 Ez a 6, 7, 8. vers, 이게 이제 백부장의 친구들이 예수님 앞에 백부장을 도와줘야 되는 이유를 설명한 거고. ezt mondták el a századosnak a barátjai, miért kell ugye a századoson segíteni. 그 이게 진짜 백부장의 마음이에요. És ez volt igazán a századosnak a szíve is. 자, 이 백부장의 마음을 이 친구들이 예수님 앞에 정확하게 전달해 줍니다. Századosnak a szívét a barátjai úgy, ahogy van, kifejezték Jézusnak. 자, 그리고 예수님은 그 이야기를 들으시고는 És ahogyan Jézus ezt hallotta, 너무 기뻐하셨다. nagyon-nagyon örült. 자, 유대인의 장로들이 예수님 이 백부장을 이렇게 도와줘야 됩니다. 이야기 들으셨을 때는 Amikor hallotta Jézust a zsidók véneitől, hogy így emiatt kell a századoson segíteni, 아무 이야기도 안 하셨어요. semmit nem mondott rá. 뭐 기뻐했는지 안 했는지도 우리가 알 수가 없어요. Nem is lehet tudni, hogy örült vagy nem örült, 아무 이야기도 안 하셨어요. csak semmit nem mondott rá. 근데 이제 이 친구들이 백부장을 왜 도와주는 이야기를 했을 백부장의 마음을 전달했어요. De amikor a századosnak a barátjai elmondták a századosnak a szívét, és hogy miért kell rajta segíteni, miért segítsen rajta, és amikor ezt hallotta Jézus, 예수님 너무 기뻐하셨다. Jézus nagyon-nagyon örült. 그리고 진짜 예수님이 백부장을 도와주고 싶어 하셨던 그 마음하고 너무 맞았다는 거죠. És nagyon passzolt azzal a szívvel, ami miatt Jézus is akart volna neki segíteni. 예수님은 그 유대인의 장로들이 이런 이유 때문에 도와줘야 됩니다. 그 이유 때문에 도와주려 한 게 아니에요. Mert Jézus nem azért akar segíteni, amit a zsidók vénei mondtak, hogy emiatt kell neki segíteni. 예수님이 그것 때문에 도와준 거 아니라는 거죠. Nem emiatt segített Jézus. 백부장도 예수님에 대한 이야기를 들으면서 Százados is ahogyan hallott Jézusról. 이게 사실이라며 És ugye ha tényleg ezek az igazak róla, amit mondanak Jézusról, 저 유대인의 장로들이 예수님한테 요구하는 게 분명히 이렇게 요구할 건데 이렇게 하면 안 돼. akkor biztos, hogy a zsidók vénei így fogják kérni Jézus, ami helytelen. 그래서 자기의 마음을 그대로 전달해 줄 수 있는 친구들을 보낸 És 거죠. ezért küldte a barátjait, akik tényleg igazán az ő szívében lévő dolgait ki tudja fejezni. 예수님
여기 그러잖아요. 저는 당신한테 도움을 구할 만한 그 자격이 없습니다. 저는 당신이 도와주는 걸 감당할 수가 없습니다. Ezért mondja, én nem vagyok méltó arra, hogy te tényleg segíts rajtam. 하지만 이런 이유 때문에 당신이 저를 좀 도와주시면 좋겠습니다. 라고 이야기합니다. De jó lenne, ha ilyen okok miatt tényleg te megkönnyörülnél rajtam és segítenél. 자, 이게 이제 백부장의 마음입니다. Ez volt a századosnak a szíve. 유대인의 장로들. A zsidók véneinek 당신이 이 백부장을 도와줘야 됩니다. 왜냐면 이 사람은 그런 자격이 있습니다. méltó ez az ember, hogy te segíts rajta. 자, 장로들은 이 백부장이 예수님의 도움을 받을 자격이 있다고 생각하고 Zsidók vénei azt gondolták, hogy ő méltó arra, hogy Jézus megsegítse, 백부장은 de a százados mit mondott? 자격이 없다고 생각합니다. Én nem vagyok méltó arra, hogy te segíts rajta. 자, 그러면 백부장이 자격이 있다고 생각했던 이유는 백부장이 어떻게 행동이었지요. Akkor az, hogy a századosnak, hogy méltó az, hogy segítsen, az azért, mert az ő cselekedete alapján. 자, 장로들은 그렇게 생각했죠. A zsidók vénei ezt így gondolták. 그럼 이제 그 백부장은 자격이 없다고 생각합니다. De a százados azt gondolja, hogy ő nem méltó arra. 왜 그렇다고 생각합니까? De miért? Miért mondja azt, hogy ő nem méltó arra? 그것도 똑같이 행동 때문에. Az is ugyanúgy az cselekedetei miatt. 예수님, 이 유대인의 장로들은 저를 잘 mo릅니다. Ja, Jézusom, a zsidók vénei nem ismernek engem. 물론 제가 이렇게 좋은 일을 많이 했습니다. Igen, én nagyon sok jókat tettem, 하지만 제가 이런 것만 한 게 아니고 de én nem csak ilyeneket tettem, 이런 거는 제가 몇 개 안 되고 ez csak pár dolgok. 사람들은 저를 잘 모르는데 Az emberek nem ismernek engem jól. 제가 사람들 모르게 나쁜 짓도 진짜 많이 했어요. De én igazából nagyon sok rosszakat is tettem egyébként, az emberek nem ismerik. 제가 군인이다 보니까 Mivel én katona vagyok, 제가 원하지 않아도 나쁜 일을 하게 돼 있습니다. ezért ugye még az akaratomtól függetlenül is ugye rossz dolgokat teszek. 그래서 제가 나쁜 일도 정말 많이 Ezért tényleg nagyon sok rosszakat is 이 tettem. 사람들 저를 잘 몰라서 그러는 거예요. Csak ők azért mondják ki, mert nem ismernek 그래서 engem jól. 제가 뭐 도와달라고 말하기가 제가 행동을 보면 저는 그렇게 말할 자격이 없지만 És tényleg, hogyha az én cselekedetemre tekint, akkor nem is vagyok méltó, hogy én most kérjem tőled a segítséget. 하지만 저한테 이런 큰 어려움이 있으니까 De mivel nekem van ilyen most nagy nehézségem, 제가 자격은 없지만 igen, nem vagyok méltó rá, 도와주십시오. de azért segítsen. 잠깐 백부장은 지금 이렇게 백부장이 지금 이렇게 이야기하는 Most a 겁니다. százados így mondja, ilyen szívvel. 자기가 자격이 없다는 거 행위 때문에 그럽니까? Az, hogy ő nem méltó arra, az amiatt, mert az ő cselekedete miatt nem méltó arra? 그렇게 생각하는 겁니까? Így gondolja? 그걸 어떻게 생각하세요? Ti hogy gondoljátok? 자, 그러면 왜 자기는 감당치 못한다고 이야기하죠? Akkor ő miért mondja azt, hogy ő nem méltó arra? 뭐에 근거하고 있죠? Mi alapján mondja azt, hogy ő nem méltó arra? 자, 이 유대인의 장로들은 왜 이 사람을 합당하다고 생각하냐면 행위를 보고 A zsidók vénei azért mondják, hogy ő méltó, mert cselekedetek alapján. 그럼 이제 백부장은 감당치 De a 못하다는데 százados azt mondja, hogy ő nem méltó arra. 뭐 때문에? De akkor mi miatt? 왜 난 감당치 못한다고 이야기하죠? Miért mondja azt, hogy én nem vagyok méltó arra? 그 이유 근거가 뭡니까? Mi alapján mondja, hogy ő nem méltó arra? 네? 근거가 뭐죠? Az alapja? Nem tartozik a kiválasztottak közé. 아, 그래서요? Ja, azért? Azért is. Tudja, hogy ő Isten fia. Tudja, hogy Isten fia, ő pedig 아, 예수님은 하나님의 아들이고 나는 Ja, akkor ugye Jézus így Isten fia, és 나는 én 그냥 pedig, 창조물? én pedig csak teremtmény? 아, 난 죄인이니까. Ja, azért, mert én bűnös vagyok. 예수님의 종이라고 생각할 예수님? 예수님의 종이라고 아, 내가 예수님의 종이다. 말이 안 되네. 아니 이게 만약 én Jézus szolgálója. Mert én ugye Jézus szolgája vagyok. 그래서 감당치 못합니까? És ezért nem vagyok méltó rá. 자, 네, 제가 여기 그러니까 우리가 이제 성경 말씀을 잘 읽어보면 돼요. És ezért emiatt kell a Bibliát jó részletesen elolvasni. 나와요. Mert itt benne is van. 자, 내가 보여드릴게요. Meg is mutatom. 자, 8절. 8. vers. Mert én is hatalom alá vetett ember vagyok, és vitézek vannak alattam, és ha az egyiknek azt mondom, eredj el, elmegy, vagy a másiknak jövel, eljő, és a szolgámnak szólok, tedd ezt, azt teszi. 자, 여기 보면 이제 그 백부장이 왜 자기가 감당치 못하다는 이유를 딱 설명하고 A 있는데 százados itt elmondja, hogy miért nem méltó ő arra. 이게 이제 백부장의 마음이었어요. És ez a századosnak a szíve. 자, 백부장이 예수님에 대한 이야기를 들으면서 Százados, ahogy a Jézusról hallott, 자, 예수님의 얘기를 이제 더 알면 알수록 és menne jobban ismeri Jézust, megismeri Jézust, 자기가 정확하게 하나 발견한 게 있는데 egy dolgot pontosan felismert. 저분이 주인이구나. Ja, hogy
Ő a gazda. Ő az Úr. 자, 그냥 예수님하고 나하고 같은 위치에 있는 게 아니고 Nem az van, hogy Jézus és én csak egy szinten vagyunk. 저분은 주인이고 Ja, ő az Úr, ő a gazda. 나는 밑이고. Én pedig alatta vagyok. 자, 예수님에 대한 이야기를 들으면서 Amikor Jézusról hallott, 이 백부장이 그걸 발견한 거예요. a százados ezt felismerte. 자, 그러면서 뭐라고 했습니까? És ezek után mit mondod? 누가 누구한테 이야기한다고요? Hogy ki szól kinek? 이 위에 있는 사람이 밑에 있는 사람한테. A fönt lévő ember az alatta lévő embernek. 자, 위에 있는 사람이 밑에 있는 사람한테 뭐라고 A 이야기한다고요? fönt lévő ember az alatta lévő embernek mit is mond? 가, Menj, 와, eredjel, gyere, 이거 해. ezt tedd. 자, 누가 이야기를 할 수 있다고요? Ki tudja ezt mondani? Kinek? 이 위에 있는 A 사람. fönt lévő ember. 밑에 있는 사람이 하는 게 아니고. Nem az alatta lévő mondja a föntinek. 그 밑에 있는 사람 뭘 한다고요? És az alatta lévő ember ő mit tesz? 그냥 이 위에 있는 사람 이야기하면 그냥 들어야 돼요. Amit mond a fönt lévő ember, az hallgatnia 자, kell. 여기서 가라 그러면 Ha itt a fönt azt mondja, menj, eredjel, akkor neki el kell mennie. 그리고 위에 있는 사람이 오라 하면 És ha a fönt lévő ember azt mondja, gyere, 오는 거예요. akkor neki el kell jönnie. 또 위에 있는 사람이 뭘 하라 하면 És ugye ha a fönt lévő ember azt mondja, tedd ezt, 하는 거예요. akkor ő azt teszi. 자, 이 이야기를 백부장이 이야기를 해요. Ezt a 예수님한테. százados ugye mondja Jézusnak. 또 그렇게 이야기하고 있잖아요. Ugye így is írja az ige. 자, 이 이야기 속에 뭘 이야기합니까? 당신이 위다 이 말이 나한테. Ebben most mit mond, hogy te én számomra, te fönt vagy én felettem. 저는 미칩니다. Én pedig alattad vagyok. 당신이 나한테 이야기할 수 있습니다. Szóval te tudsz nekem valamit mondani, szólni. 가라고 하든지 오라고 하든지 Akár az, 하라든지 hogy 하지 menjek, 말라든지. vagy ne menjek, vagy hogy ezt csinálj, vagy azt ne csináljam. 당신이 나한테 할 수 있습니다. Te tudod nekem ezt mondani. 저는 그냥 당신의 이야기를 들을 뿐입니다. Én nekem csak hallgatom a te szavadat. 근데 지금 저한테 도움이 필요합니다. De nekem most a te segítségedre van szükségem. 그래서 제가 도와달라고 부탁을 드리는데 És ezért most kérem a te segítségedet. 제가 이걸 부탁을 드릴 자격도 없습니다. Én nem is vagyok méltó arra, hogy én tőle segítséget 왜냐하면 kérjek. 나하고 당신하고 같은 게 아니니까. Mert nem egy szinten vagyok én és te veled. 같은 거면 야 좀 도와줘. És ugye, ha egy szinten, jaj, segíts már 나도 nekem. 다음에 니 도와줄게. Majd máskor én is megsegítlek téged. 이렇게 되는데. Ez így lehetséges ilyen szinten. 근데 당신하고 나하고는 이게 아니고. De most én veled nem ilyen szinten 당신 vagyok, 여기 있고. hanem ön most itt tetszik 전 lenni. 여기 있으니까. Én pedig itt alattad. 내가 당신한테 뭐라고 요구를 하겠습니까? Ki lennék én, hogy én valamit kérjek is tőled? 그럼 당신이 나한테 이야기할 수 있습니다. Te tudsz bármit mondani nekem, 그거는 합당한 겁니다. és az megfelelő. 당신이 나한테 이야기하는. Az, hogy te bármit is mondasz nekem. 근데 나는 당신한테 아무 말도 할 수 De 없잖아. én neked nem tudok bármit mondani. 근데 제가 지금 당신의 도움이 당신이 안 도와주면 안 되기 때문에 De ha te nem segítesz, akkor én nem tudok mit tenni. 그래서 도움을 구합니다. Ezért most kérem a 물론 segítséget. 자격은 없습니다. Igaz, hogy nem vagyok méltó arra, 하지만 불쌍하게 주십시오. de könyörülj meg rajtam. 자, 이렇게 이야기하고 있어요. Így most mondja. 그래서 감당할 수 없다는 거예요. Ezért mondja, hogy nem vagyok méltó. 자, 이 백부장은 이 위치를 정확하게 A 알아요. százados ezt a pozíciót pontosan tudta. 자, 그리고 예수님이 그걸 들은 거예요. Jézus ezt így hallotta. 그리고 예수님이 너무 기쁘셨어요. Jézus nagyon-nagyon örült. 야, 나는 아직 이렇게 자기의 위치를 정확히 아는 사람을 여기 이스라엘에서 아무도 못 만나요. Nem találkoztam itt az Izraelben egyetlen egy ember, és aki a saját, hogy pontosan ő hol van, hol áll, ezt tudná valaki pontosan. 그리고 나와 자기와의 관계를 이렇게 정확하게 발견한 사람은 아직 한 번도 못 És aki 만나봤다. felismerte pontosan a Jézus és az ember közötti kapcsolat viszonyáról. Aki pontosan ismerte. 아직 내가 많은 사람 만나봤지. Nagyon sokakkal találkoztam, 이렇게 정확하게 나와 자기의 관계를 아는 사람을 못 만나봤다. de nem találkoztam olyan emberrel, aki az velem és ugye ő közöttek kapcsolat viszonyáról, meg a pozíciójáról tudta volna pontosan. 그리고 뭐라고 이야기했냐면 És azok után mit mondott? 이걸 믿음이라고 이야기했다. 믿음. És erre azt mondja, hogy ez a hit. 믿음은 뭔지 알아요? 믿음을 간단하게 설명하면 És ugye ha a hitet, hogyha egyszerűen kifejezem, 나를 향한 하나님의 마음을 받아들이는 거예요. irántam lévő Isten szívét befogadom.
나를 향한 하나님의 마음을 받아들여. Irántam lévő Isten szívét befogadom. 그걸 받아들이면 És hogyha ezt befogadom, 이제 하나님의 마음이 내 마음이 되는 거예요. akkor Isten szíve az én szívem lesz. 나를 향한 하나님의 생각을 받아들이면 Ha irántam lévő Isten gondolatát befogadom, 그 하나님의 생각이 내 생각이 되는 거죠. akkor az az Isten gondolata lesz az én gondolatom is. 또 성경 그걸 이야기하잖아요. És a Biblia ugye ezt mondja. 자, 믿음의 조상 아브라함을 생각해봐요. Ugye a hit atya Ábrahámot, hogyha gondolunk. 자, 아브라함은 사라를 통해 자식 못 낳는다고 생각해요. Ábrahám azt gondolta, hogy Sára által nem lehet neki gyermeke. 그게 아브라함의 Ez 생각이었어요. az Ábrahám gondolata 그게 volt. 사라의 생각이었어요. Az a Sárának a gondolata 우린 volt. 자식 못 낳아요. Mi nekünk nem lehet gyermek. 우리가 어떻게 자식을 낳아요? Hogyan tudnánk szülni gyermeket? 내 아내를 쳐다보십시오. Csak tessék nézni a 내 feleségemre. 아내가 어떻게 자식을 낳아요? Hogyan tud gyermeket szülni? 경수 끊어졌어요. Már a menzeszes megszűnt. 어떻게 자식을 낳아요? Hogyan tud gyermeket szülni? 저를 보세요. Tessék rám nézni. 너가 어떻게 자식을 낳아요? Én hogyan tudnék 내가 지금 gyerek... 내가 99살인데 Már 99 éves 어떻게 vagyok. 자식 낳아? Hogyan tudnék? 우린 자식 못 낳아요. Nekünk nem lehet gyermek. 자, 이게 아브라함과 사라의 Ez 생각이에요. Ábrahám és Sárának a gondolata volt. 이게 하나님의 생각입니까? Ez Isten gondolata volt? 아니요. Nem. 그러니까 아브라함 생각. De ez csak az Ábrahám gondolata. 그러니까 사라 생각. Csak a Sárának a gondolata. 하나님이 이제 아브라함 99세 때 이야기하지요. Ugye Isten Ábrahámnak 99 évesen szól. 하나님의 생각을. Isten gondolatát. 아브라함을 향한 사라를 향한 하나님의 생각을 이야기해요. Ábrahám iránti és Sára iránti Isten gondolatát szólja. 내년에 Jövő ilyenkor 네 안에 사라를 통해서 네가 자식을 te Sárán keresztül lesz gyermeked. 안 됩니다. Nem lehetséges. 네한테 안 되지. Neked nem 그건 네 lehetséges. 생각이 안 Az, 된다는 거. az, hogy nem lehetséges, az a te gondolatod. 생각. Az a te saját 그건 gondolatod. 내 생각 Az 아니야. nem az én gondolatom. 내가 좀 이야기해. Én most azt mondom, 내년에 네 안에 사라가 네한테 자식 jövő 낳아. ilyenkor Sára neked gyermeket fog szülni. 알겠어? Értetted? 자, 이게 하나님 생각이에요. Ez Isten gondolata. 근데 아브라함이 나중에 어떻게 합니까? De Ábrahám azok után mit csinál? 자기 생각을 버리고 Az ő saját gondolatát elhagyja, 하나님의 생각을 받아들여요. és ugye Isten gondolatát fogadja. 그래서 아브라함이 어떻게 생각합니까? És azok után Ábrahám hogyan 아, 내가 gondolkodik? 이 말씀을 받아들이기 전까지는 Addig, amíg én ezt az igét befogadtam, 나는 자식을 못 낳는다고 én azt gondoltam, hogy 생각했는데 nekem nem lehet gyermekem. 자, 사라가 절대 자식 못 낳는다고 És 생각했는데 ugye azt gondoltam, hogy Sárán keresztül nem lehet 아, 이게 gyermekem. 내 생각이었구나. De ez az én gondolatom 이게 volt. 그냥 사라 생각이었구나. Ez csak a Sárának a gondolata 이거 volt. 하나님 생각 Ez 아니구나. nem Isten gondolata volt. 그래서 자기 생각을 버리고 És ezért az ő gondolatát elhagyta, 하나님 생각을 받아들였어요. és Isten gondolatát fogadta. 받아들이니까 아브라함이 그때부터 어떻게 생각합니까? És hogyan fogadta, onnantól kezdve Ábrahám hogyan gondolkodott? 내년에 저는 아들이 생깁니다. Jövő ilyenkor nekem lesz gyermekem. 왜 사라가 아들 낳습니다. Sára fog szülni nekem gyermeket. 우리한테 아들이 Nekünk 생깁니다. lesz fiunk. 그럼 옆에 사람들, 친척들 아는 사람들 Az emberek, a rokonok, akik ismerik őt. 말도 안 되는 소리 하고 Miről 있어. beszélsz? 에? 이거 꿈꿔요 지금? De most álmodozol? 지금 뭔 소리 하고 있어요? 미를 봤어요. 어떻게 당신 아내가 자기를 Hogyan 낳아? lehet, hogy a feleségeden keresztül? 꼭 불가능한 거 알잖아 이 Te 자. is tudod, hogy lehetetlen. 어떻게 그렇게 De 생각해요? hogyan gondolkodhatsz így? 정신 똑바로 차려요. Térj észhez. 저 사람들이 뭐 그렇게 할 거 아니에요? Az emberek így mondhatják körülött. 그럼 아브라함 그때 뭐라고 De 할까요? Ábrahám olyankor mit mond? 나도 얼마 전까지 당신처럼 이렇게 똑같이 생각했어. Én is pár nappal ezelőtt ugyanúgy gondolkodtam, mint te. 근데 내가 며칠 전에 하나님의 말씀을 들었어. De én pár nap után Isten igét hallottam. 나는 안 된다고 생각해. Én azt gondoltam igazán, hogy nekem nem lehet. 하나님이 내년에 사라가 자식을 낳는다. De Isten nekem azt mondja, jövő ilyenkor Sárán keresztül fog 저도 처음에 adni. 그렇게 안 믿었지만 Az elején én sem tudtam ebben hinni, 하나님 그렇게 말씀하셨어요. de Isten így szólt. 하나님 이때까지 한 번도 거짓말 안 És 하셨어요. egyszer sem hazudott Isten ez ide. 하나님 이때 한 번도 착각하신 적. És egyszer sem tévedett Isten. 나는 너무 자주 착각하고. Én minden nap tévedek. 나는 자주 거짓말. Meg sokszor hazudok. 하나님은 아닙니다. De Isten nem. 그래서 저는 저를 안 믿고 하나님을 믿을 겁니다. Ezért én magamban fogok bízni, hanem Istenben. 그래서 제가 내 생각 버리고 Ezért az én gondolatomat elhagyva, 하나님 생각을 받아들였습니다. Isten gondolatát fogadtam. 그래서 저는 지금 내년에 내가 자식이 있을 거라고 믿습니다. Ezért én most már hiszem, hogy jövő ilyenkor nekem lesz gyermekem. 하나님이 이렇게 Mert 말씀하셨어요. Isten így szólt. 아브라함이 그렇게 이야기했을 거라. Ábrám így mondhatta többiek. 그때 하나님은 아브라함은 나를 믿는다 이렇게 이야기했어요. És akkor Isten azt mondja, hogy Ábrám, hisz én bennem. 왜? 아브라함 마음 안에 하나님의 말씀이 있어요. Miért? Ábrám szívében ott van Isten beszéde, igéje. 그걸 믿는다고 하는 거예요. Erre tekintve azt mondja, hisz. 아브라함이 자식을 낳기 위해서 뭘 많이 했어가 아니고 Nem azért, mert nagyon sok mindent tett azért, hogy gyermeket tudjon szülni Ábrahám. 그걸 뭐 그 행동을 보고 야 쟤는 나를 믿구나 그렇게 말씀하시는 Nem arra a cselekedetre nézve, jaj, ő hisz bennem. 아브라함이
자식을 낳으려고 하갈을 통해서 이스마엘 태어났잖아요. Ugye azért, hogy gyereket tudjon szülni, ugye Hágáron keresztül ugye szüli meg Izmael. 그때 하나님 뭐라고 하겠습니까? Akkor Isten arra mit mondhatott? 아브라함은 자식 낳기 위해서 저렇게 나를 믿는다. 그렇게 하겠습니까? Azt mondja, jaj, azért, hogy tényleg, hogy tudjon szülni, tényleg is, hogy Ábrám tényleg hisz bennem. 그렇게 말하겠냐고요. Így mondhatja Isten neki? 아브라함은 나를 안 믿는다. Erre Isten azt mondja, Ábrám nem hisz én bennem. 뭘 행위를 보고 하는 게 아니고 Nem a cselekedetre tekintve mondja ezt. 아브라함이 하갈을 통해서 이스마엘을 낳을 때 Amikor Ábrám Hágáron keresztül ugye Izmaelt szerzett, 그때 아브라함의 마음에는 하나님의 말씀이 없었다는 거예요. abban az időben Ábrám szívében nem volt Isten igéje. 그래서 하나님은 그걸 보시고 És erre tekintve Isten, 아브라함은 나를 안 믿어. Ábrám nem hisz én bennem. 그렇게 말씀하십니다. Mondja így. 왜? 이스마엘은 내 생각 아니야. Mert az Izmael nem az én gondolatom. 내 생각은 이삭. Az én gondolatomban Izsák van. 근데 쟤는 지금 나를 안 믿어. De ő most nem hisz én bennem. 왜? 사라가 자기 절대로 자식 못 낳는다 그렇게 생각하고 있거든. Mert ugye Sára azt gondolja, hogy ő általa biztos, hogy nem lett gyermek. 그래서 하갈을 아브라함한테 준 거고. Ezért ugye a saját kezével adta be Hágárt Ábrahámnak. 아브라함도 그렇게 생각하고 있어 지금. És Ábrám is így gondolkodik. 만약에 아브라함이 만약에 나를 믿었다면 Például tegyük, hogy Ábrám hitt volna én bennem, 아니 사라 이거 하나님 생각 아니야. akkor amikor Sára ezt tette, akkor mondhatta volna, Sára, ez nem Isten gondolata. 하나님 나한테 이렇게 말씀하신 적 없어. Isten nekem nem mondott ilyet. 하나님은 내 안에 하나님은 사라 당신이 나한테 자식 못 낳는다고 한 번도 나한테 말씀하신 적 없어. Mert Isten egyszer sem mondta azt, hogy te általad keresztül nem fog gyermeket adni. 그러니까 그건 당신 생각이야. Ez most, amit te csinálsz, ez a te gondolatod. 이렇게 보이니까. Mert most úgy tűnik, úgy látszik. 당신이 우리 지금 형편이나 당신 상태가 그러니까. Mert a te állapotod most ilyen. 또 우리 형편이 Meg a mi 이러니까. helyzetünk ilyen. 당신 그렇게 생각한 거지. Ezért te csak emiatt így 이거 gondolkodsz. 하나님의 생각 아니야. De ez nem Isten gondolata. 이건 그냥 당신 상태를 쳐다보고. Ez csak a te állapotodra tekintve, 그냥 우리 형편을 쳐다보고. a helyzetünkre tekintve, 그렇게 생각하는 거야. így gondolkozol. 이건 당신 생각이야. De ez a te gondolatod. 이거 하나님 생각 아니야. Ez nem Isten gondolata. 이 생각 하나님으로 말미암은 거 아니야. Ez a gondolat nem Isten által lett. 이거 따라가면 안 돼. És nem szabad, hogy ezt kövessük. 만약에 아브라함 마음에 하나님의 말씀이 Ha 있었다면 Ábrám szívében Isten igéje lett volna, 이렇게 말했을 거야. akkor így mondta volna. 근데 아브라함 마음에 하나님 말씀이 없었기 De Ábrám 때문에 szívében nem volt Isten szíve. 사라가 가가지고 주니까 És mivel beadja a Hágárt, 아브라함이 봐도 그래 보이는 거예요. és Ábrám szemében is így látszik a helyzet. 내 마음에 자꾸 나이가 들어가. Tényleg nagyon idős már a feleségem. 자식 못 낳아. Nem tudunk gyermeket szülni. 나는 문제가 없는 것 같아. Igen, nekem lehet, hogy nincs gond, 사라가 문제가 de Sárának igen. 맞는 것 같아. Jó, igen, ez a helyzet. 그럼 우리 한번 해봅시다. Jó, akkor így. 뭐 이렇게 해가 자식 생기면 뭐 자식 생길 수도 있으니까. Mert lehet, hogy akkor így tényleg lehet gyermekünk. 그래 한 거 아니냐. És akkor így követték el. 어떻게 행동했느냐가 중요한 게 아니야. Nem az a fontos, hogy hogyan cselekedett. 아브라함 마음속에 이스마엘이 태어날 때는 아브라함 마음속에 하나님의 말씀이 없었다는 거야. Amikor Ábrámnak Izmael született, akkor az ő szívében nem volt ott Isten igéje. 사라 마음속에. Sára szívében sem. 그래서 이스마엘이 태어나. Ezért született meg Izmael. 이삭이 태어날 때는 Amikor Izsák született, 아브라함 마음에 하나님 말씀이 분명히 있었어. Ábrám szívében ott volt pontosan Isten igéje. 사라의 마음에. Sára szívében is. 그래서 이삭이 태어나. És ezért született meg Izsák. 그게 믿음의 아들이에요. Ez a hit gyermeke. 이게 믿음의 열매라고. És ez a hit gyümölcse. 결과가 중요한 게 Nem 아니야. az eredmény a fontos, 아브라함 마음에 뭐가 있었냐. hanem az Ábrám szívében mi van benne. 그거에 그냥 열매라는 Mert 거야. csak annak a gyümölcse. 자, 여기 백부장이 그렇다는 거야. Így ugyanígy van a századosnál is. 자, 백부장은 예수님에 대한 이야기를 듣고 정확한 하나 발견했어요. Százados, amikor Jézusról hallott, pontosan felismerte egy dolgot. 예수님 여기, Ja, Jézus itt, 난 여기. én itt. 예수님이 주인이구나. És Jézus az én gazdám. 이걸 발견한 거예요. Ezt ismerte fel. 그래서 이야기한 거죠. Ezért is mondta. 당신이 말씀만 하십시오. Te csak szólj. 자, 여러분. 가라 하면 가고 오라 하면 오고. Az, hogy menj el és elmegy, és azt mondja, hogy jöjj és jön, 그거 쉽습니까? 어렵습니까? ez könnyű vagy nehéz?
그거 쉬워요, 어려워요? Az könnyű vagy nehéz ezt tenni? 아니 그 안전뱅이한테 가라 하고 오라 하는 게 어렵지만 이제 우리 멀쩡한 사람한테 Egy bén embernek az, hogy most állj fel, menj el és gyere, annak nehéz. De hogy egy ilyen egészséges állapotú embernek, mint mi, 저 가는 거 오는 거 어려워요. menni, jönni, könnyű vagy nehéz? 쉽죠? Ugye könnyű? 주한 일어나봐. Csúán, kérlek, állj fel. 자, 앉아. Állj, ülj le. 자, 이리 와봐. Gyere ide. 자, 가. Menj vissza. 자, 이거 자, 쉬워요, 어려워, 여러분? Könnyű vagy nehéz volt most számára? 네? Mit gondolnak? 이게 어려워요? Ez most nehéz volt? 쉽지요? Ugye könnyű? 자, 쉽게 말하면 예수님은 우리한테 이렇게 이야기하신다. Szóval könnyen mondván, ugye Jézus így szól 자, hozzá. 우리한테 뭐라고 하냐? Azt mondja, 가라는 거. menj. 그리고 오라는 게. Aztán mondja, gyere. 이거 하라는 거예요. Ezt tedd. 자, 이렇게 이야기하는 거예요. Így szól hozzánk. 어렵지 않아요. Nem nehéz. 그러니까 예수님을 믿는 건 어렵지 않다는 거예요. Szóval Jézusban hinni nem nehéz. 예수님을 따라가는 게 어렵지 않아요. Jézus követni nem nehéz. 근데 실제 우리 삶 속에는 어렵게 느껴집니까? De tényleges a mi életünkben nehéznek tűnik, vagy könnyűnek tűnik? 어렵게 느껴져요. Nehéznek tapasztaljuk, gondoljuk. 이게 너무 어렵다. Ez nagyon nehéz. 예수님 믿기, 하나님 믿는 게 너무 어렵다. Ja, Istenbe hinni nagyon nehéz. 하나님을 따라가는 게 너무 Isten 힘들다. követni nagyon nehéz. 이렇게 느껴진다는 거죠. Többször így érezzük. 왜요? Miért? 사단이 그렇게 말해요. Mert sátán is szól, 하나님 믿는 거 어려워. Istenbe hinni nehéz. 하나님을 따라가는 거 Követni nehéz. 이렇게 이야기해요. Így mondja. 우리는 그걸 다 받아줘요. És mi azt mind befogadjuk. 근데 왜 그게 받아들여지는 줄 De 압니까? tudják, hogy miért tudják befogadni? 왜 하나님을 따라가는 게 하나님 믿는 게 어렵게 느껴지는 줄 És 압니까? tudják, hogy miért érzik azt, hogy nehéz Isten követni és hinni? 하나님 우리한테 어려운 걸 이야기해서 안 해요. Nem az, mert Isten olyan nehéz dolgot mondana 여기 neki. 이야기했잖아요. Mert ahogyan itt szól. 가라, Menj, 와라, gyere, 해라. tedd. 이거 쉬운 거예요. Ez nagyon egyszerű, könnyű. 근데 왜 어렵게 느껴지는 De 거예요? miért érezzük nehéznek? 예수님하고 내가 여기 있는 게 아니고 Mert Jézus nem azért, mert Jézus nem itt és én itt vagyok. 이게 아니고 Nem itt, 이러니까. hanem itt vagyunk. 그 심지어 어떤 사람 이래요. Valakinél így van. 내가 더 높아 Én 예수님보다. magasabb vagyok, mint Jézusnál. 그 대부분 이래요. Általában így. 이런 사람들한테는 가라 오라는 게 어려워요. Ilyen embernek az, hogy menj és elmegy és jöjjön nehéz. 자, 이런 사람한테 가라 해봐요. Ha ilyen embernek azt mondjuk, hogy menj. 왜요? Mert 왜 가라는 거예요? miért mondod, hogy menjek oda? 뭐 때문에 가야 되죠? Mi miatt kell, hogy oda menjek? 왜 나한테 가라 그래요? Miért nekem mondod, hogy menjek? 다른 사람도 있는데. Itt is mások is itt 나 vannak. 바쁜데. Én elfoglalt vagyok. 다른 사람한테 가라 Másnak 그래요. tessék mondani, hogy menjek. 나한테 자꾸 그러지. Ne nekem mindig. 나한테만 자꾸 그래요. Miért mindig nekem? 나 지금 가기 싫어요. Én nem szeretnék most menni. 가고 싶은 사람한테 가라 하세요. Olyan embernek mondja, aki szeret. 나한테 그러지 Ne 말고. nekem. 그래서 이런 사람한테 어려워요. Ilyen embernek nagyon nehéz. 가는 게 어려운 게 아니고 Nem a maga menés a nehéz, 받아들이면 hanem az elfogadás a nehéz. 어려워요. Nehéz. 이 사람들한테 뭐예요? És ilyen embereknek hogy van? 지금 내가 형편이 지금 가게 됐냐 Most 지금? nem olyan helyzetben vagyok, hogy elmenjek. 아니 뭐 좀 가라 하면 뭐 다 가나? Hogyha azt mondja, hogy menjek, akkor mindig mennem kell. 그래 가고 싶으면 자기가 가지. Ha annyira akar, akkor ő menjen. 네가 가라면 네가. Ha te menj. 나한테 가라 하지 말고. 네, nekem. 나 지금 바쁜 일이 얼마나 Én 많은데. nagyon sok elfoglaltságom van. 야, 이러면 힘들어요. Ha így van, akkor nehéz. 근데 이런 사람한테는 De az ilyen embernek 하나도 힘 안 돼. egyáltalán nem esik nehezére. 근데 지금 백부장이 이렇게 왔다 이 De 말이야. százados így jött elé. 그 여자한테 이야기하잖아. És Jézusnak szól. 야, 말씀만 하십시오. Csak szóljon. 뭐 가라 하든지. Hogy menjek, 뭐 오라 vagy hogy 하든지. jöjjek. 말씀만 Csak 하세요. szóljon. 그대로 됩니다. Akkor úgy lesz. 자, 여기 뭐 어떤 위치예요? És most milyen pozícióban van? 이런 위치예요. Ilyen. 그러니까 이런 백부장은 예수님의 말씀을 듣고 받아들이기가 너무 쉬워요. Szóval ilyen századosnak Jézus szavát hallgatni nagyon könnyű. 그리고 이런 위치면 De ugye ilyen pozícióban van, 힘들지. nehéz. 이해가 돼야 돼. Csak akkor tudja meg, csak ha megérthető. 내 마음에 맞아야 돼. Meg, hogy az én szívemnek is passzol. 그럴 때만 받아주는 거야. Csak akkor fogadja el, ha passzol. 근데 이해가 안 되면 De ugye nem érti meg,
못 받아. akkor nem tudja befogadni. 그러니까 예수님이 물을 하인들한테 물을 갖다 줘라. Jézus szól a szolgáknak, hogy vigyétek el a vizet. 그럼 이럴 때는 Amikor ilyen helyzetben vannak, 미쳤나 이놈. megőrült. 야, 내가 하인이지. 내 정신병자 아니야. Én igaz, hogy szolga vagyok, de nem buta. 뭐라고 하는 Most 거지? miről 이거? beszél? 네가 갖다 줘라 이씨. Te vidd el nekik. 이거 못 가져가는 Nem 거야. tudja elvinni a vizet. 여러분 가고 오고 하는 거 어려운 거 아닌데 Nem nehéz az, hogy menjen, jöjjön és megtegyen. 우리한테 자주 어렵게 느껴져요. Csak gyakran érezzük nehéznek. 왜? Miért? 이래. Mert ilyen. 그래서 하나님은 우리한테 예수님이 지금 백부장을 보고 왜 놀라셨냐면 És ezért Jézus a századosat tekintve miért lepődött meg? 왜 기쁘셨냐면 Miért ugye örült? 백부장은 내가 여기 지가 여기 있는 걸 정확하게 발견했고 Mert százados pontosan felismerte, hogy ő itt van, és én itt vagyok. 야, 저는 이방인인데 Pedig pogány. 유대인들도 이걸 잘 모르고 있는데 Még a zsidók sem ismerik ezt. 어떻게 이걸 발견했지? Hogyan ismerhette fel ezt? 너참 보고 있다. 보고 Te 있다. tényleg nagyon áldásos vagy. 내가 정말 많은 사람과 Tényleg nagyon sokakkal találkoztam. 이거를 아는 사람 아직 못 만나봤다. Nem találkoztam, aki ezt felismerte volna. 넌 이걸 발견했구나. De te ezt felismerted. 네가 이 병든 하인을 네가 둔 게 Az, hogy te neked beteg szolgád van, 네한테 복이야. neked ez áldásra méltó. Áldásra való. 뭐 네한테 이 병든 하인이 없었더라면 Mert ugye neked nem lett volna ez a beteg szolgád. 네가 어떻게 이걸 생각할 수 있었겠냐? Hogyan tudtad volna ezt felismerni? 그러니까 백부장한테 이제 자기가 도와줄 수 없는 병에 걸린 하인이 있었다는 건 És az, hogy a századosnak volt egy olyan betege, akit nem tudott meggyógyítani, 처음에는 불행이라고 생각했지. az elején azt gondolta, milyen boldogtalanság. 안 좋은 거라고 저주라고 És 생각했지. azt gondolta, hogy ez nem jó, ez átok. 예수님을 딱 만나게 되면 De abban a pillanatban, amikor Jézussal találkozott, 자, 예수님을 만나기 전에 자기의 병든 하인 때문에 예수님에 대한 소문을 들을 수가 있었고 és a beteg szolgája miatt tudott hallani Jézusról. 정확하게 들을 수 있다. Pontosan tudott meghallani Jézusról. 전에는 그냥 들어왔다 날아가지 들어왔다. Az előtt is hallhattad, de az egyikon be, másikon ki. 근데 이 병든 하인들을 보면서 De amikor a beteg szolgára nézve, 자기가 아무것도 해줄 수 없는 és semmit nem tud tenni érte. 자, 이 상태에서 예수님에 대한 이야기를 들으면 Ebben az állapotban akkor hallott Jézusról. 나는 내가 사랑하는 사람을 위해서 아무것도 해줄 수 없어. Én az én szeretőm, és semmit nem tudok tenni. 정말 해주고 싶은데 Tényleg szeretnék mindent tenni is érte, 아무것도 할 수 de 없어. tényleg semmit nem tudok tenni érte. 근데 내가 들었죠 예수님은 De az a Jézus, akiről én hallottam, 저분에 대한 이야기가 다 사실이라면 és minden, amit én hallottam, ez igaz, 저분은 내가 할 수 없는 일을 하겠구나. akkor ő olyan dolgot fog tenni, amit én nem tudok tenni. 저분은 하겠구나. És őnál ez lehetséges. 그 마음이 들어진 거예요. Ilyen, ez a szíve támad. 그러면서 예수님과 자기의 관계를 정확하게 느낀 거죠. És így pontosan megtudta az ő viszonyát Jézussal kapcsán. 그래서 예수님 앞에 도움을 구한 거예요. És ezért kért Jézustól segítséget. 자격은 없지만 Nem volt méltó rá, 예수님 당신이 하실 수 있으니까 de mivel Jézusom te tudod csak megtenni. 당신만 할 수 있으니까 Csak te tudod érte tenni. 나를 좀 불쌍히 해주시고 Ezért könyörülj meg rajtam. 그렇게 갔다는 És így vitte ki neki. 이 상태에서는 예수님의 말을 받아들이기가 쉬워요. Ilyen állapotban Jézus szavát befogadni nagyon könnyű. 그래서 하나님 우리에게 만약에 어떤 일들을 허락하신다면 Ezért bármit, amit Jézus megenged a mi életünkben, 딴 거 없어요. nem más miatt. 우리에게 이렇게 있는 우리 마음을 Az ilyen szívünket, ami így vál, 이렇게 있는 우리 마음의 상태를 meg az ilyen szívünk állapotát 제자리에 놔둬놓고 싶은 거예요. szeretné a saját helyére visszatenni. 이게 제자리예요. És ez a saját helye. 사단은 우리를 속였거든. De sátán becsapott minket, 그래서 어떻게 해요? és mit tett? 이렇게 있죠. Így, hogy egy színvonalon 아니면 뭐 legyünk. 이렇게 있죠. Vagy akár én legyek felettébb. 이 상태에서 하나님을 믿는 게 너무 힘들죠. Ilyen állapotban Istenben hinni nagyon nehéz. 하나님을 따라가는 게 너무 힘들죠. Isten követni nagyon nehéz. 하나님이 어려운 거 시켰어가 아니고 Nem azért, mert olyan nehéz dolgot kért volna, 우리 마음 상태가 이렇게. hanem az mi szívünk állapota ilyen. 그래서 오늘 우리가 이 오전에
이 부분을 여러분들이 좀 생각을 하면 좋겠고 Ezért jó lenne, hogy a délelőtt ugye órában erre tudnának gondolni a testvérek, 우리 마음에 내가 하나님의 말씀이 내 마음에 어떻게 들려주고 있는지 és ugye tényleg én hogyan hallom meg Isten igéjét hétköznapokban is. 어떻게 우리 마음에서 이렇게 받아들여주고 있는지 És tényleg hogyan fogadom Isten igéjét. 그 부분을 생각해 보시고 Ezen, hogy el tudnának gondolni. 성경이 우리에게 어떤 마음의 위치를 이야기하고 계시는 És a Biblia milyen szívünk állapotáról beszél. 그 부분을 생각해 볼 수 있는 시간이 됐으면 És 좋겠습니다. kérem, hogy ezen tudjanak így gondolkodni. 오늘 이 말씀을 여러분 좀 생각하시면서 Most kérem, hogy minden testvér ugye magában erre az igére gondolva, 하나님 우리에게 허락하신 어떤 일들을 통해서 하나님 우리에게 우리 마음을 이끌어가고 싶어하는 그런 어떤 위치가 있는데 mert van az a hely, pozíció, ahol Isten oda szeretne vezetni minket, 백부장은 하나님 허락하신 일을 통해서 그 위치에 그 마음이 갔습니다. és százados Isten vezetés által arra a pozícióra került. 그리고 거기서 예수님 앞에 나간 거죠. És abban az állapotban ment ki Jézus elé. 이 말씀을 통해서 여러분들 우리 자신 한번 돌아보고 비춰볼 수 있으면 좋겠어요. És kívánom, hogy ez az igén keresztül tudják visszatükrözni az önök szívüket. 예수님이 우리를 이 위치에 내려다 놓기를 원하신다는 걸 여러분도 생각하십시오. És tényleg jó lenne, hogy azon tudnának gondolni, hogy Jézus tényleg erre a pozícióra szeretne mindnyájunkat elvinni. 잠깐 이 말씀을 생각하면 잠깐. Erre az igére gondolva kérem, hogy mindenki magában először imádkozzon. 기도하는 시간 가지겠습니다. Igen, egy kis imaórát tartunk.